kért. Ez egy hát nyilvánvaló. Először is elmondom a határozati javaslataidról a véleményem. Ez egy mindegyik, amit felsorolt, ez egy nagyon cinikus határozati javaslat volt. Ugyanis te nem most tudtál először arról, hogy itt folyamatos törvénysértések történnek, rendszeresen lobogtattad az eddigi 29 szakhatósági véleményt, mindegyikhez azt mondtad, hogy mindegyik jóvá hagyta. Most ha hiszed, ha nem, ombudsman úr ebből a 29 szakhatósági véleményéből gyűjtötte össze ezt az 52 oldalt, mást is használt hozzá, természetesen alaposabb munkát végzett. Folyamatosan mondtam eddig is, hogy a szakhatóságok nem jóváhagyó véleményeket hagytak, hogyha mi kapunk egy szakhatósági véleményt és alá van írva, azt olvasni tudó embereknek írják, akik megértik az abban foglaltakat. Ombudsman úr összefoglalta 52 oldalon keresztül, annyi törvénytelenséget, jogszabálysértést talált, hogy így szépen ki vannak emelve azok a dolgok, hogy amelyek közül, ha egyetlen egy is megállja helyét az Alkotmánybíróságnál, visszabontja ezt a döntést, és azt hiszem, hogy ne vegyük fenyegetésnek, de fogadjuk el a tényt, hogy ombudsman úr, ha Alkotmánybírósághoz adja, hogyha végigmegy ez a folyamat, nem fog a folyamat megállni a golfpályán. Elmondom, hogy miféle lehetőségeink vannak. Ha elfogadjuk ombudsman úr ajánlását, és nem fordul alkotmánybíróság elé, akkor is alkotmánybírósághoz kerül az ügy, de hogyha magánszemély adja alkotmánybírósághoz, akkor ez nagyjából 3 év alatt játszódik ez a történet. 3 év alatt mi a 2003-ig meghozott helytelen döntéseinket rendbe tudjuk rakni, hogy a 3 évre, tehát amikor az Alkotmánybíróság meghozza a döntését, addigra mi tisztán várjuk ezt. Most, hogyha nem fogadjuk el ombudsman úr ajánlását, akkor a helyzet az, hogy ez fél év alatt lejátszódik, ugyanis ez a különbség a magánszemély és az ombudsman által beadott alkotmánybírósági döntéseket. Na most, ombudsman úr, mint mondtam, nem áll meg a golfpályánál, tehát valószínűleg elolvasták képviselőtársaim is, hát szépen visszamegy a 2000-es évek elején. Olyan helyzetbe hozza ezt a települést, aminek remélem, akinek nincsenek esetleg közületek képviselői álmai, meg polgármesterei álmai, azok se szeretnék ilyen helyzetbe hozni a települést. Nagyon szépen kérek mindenkit, hogy döntsön végre a törvényeknek megfelelően, elkészült, vagy 100 nap alatt készült ez az ombudsmani jelentés, egyszerűen vegyék már tudomásul minden, hogy az abban leírtakat figyelembe kell venni. Tehát ezt az egész tervet igaziból támogatja 10 képviselő és Mervó József. Na most mi itt voltunk a csütörtöki megbeszélésen. Elmondom, hogy ebből a 11 fős halmazból Mervó József volt az, aki leginkább meggyőzhető volt. De nem Mervó Józsefet támadom, nem a Kruppométon támadom, meg nem Kovács Bence János támadom, most támadtam őket eleget, azt hiszem, hogy rá is szolgáltak erre. Most egyszerűen azt kérem, hogy ez a képviselőtestület hozzon végre törvényes döntéseket. Vegyük már figyelembe ezt. Itt volt ez a 29 papír. Bármikor megvizsgálhattad volna eddig is, hogy azok jogosak vagy nem jogosak. Ha elolvastuk volna, ha figyelembe vesszük az abban lévő mondatokat, akkor már rég megvizsgáltattad volna, rég leálltunk volna ezzel az egésszel. Tehát azt hiszem, itt más is számít. Most már nem tudom, hogy mi az, ami motivál benneteket. Valaki mondja már meg azt, hogy mi motivál benneteket. Mitől gondoljátok azt, hogy ezek semmit nem számítanak. Ezeknek a szakértőknek a véleménye semmit nem számít. Nem tudom, hogy mi a motiváció. Fogalmam sincs. Hogy miért kell vaklóként menni előre, akkor is, amikor már minden a kezünkben van. Már országos botrány van ebből az ügyből. Valaki mondja meg, hogy miért folytatjátok ezt még. Köszönöm szépen egyelőre.